Mi az első két szó, ami eszébe jut erről a rendezvényről? Hát az egyik az összetartozás, a másik pedig, ha csak szóval kéne, akkor hogy jó érzés. Öröm és jó közösség. Közvetlenség és a hit. Szeretet és nyitottság. Hát karitász, mert hát sok helyen láttam ilyen karitász. Hogy az összefogás az, ami eszembe jut, ez csak egy szó. Közösségépítés. Fiatalság. Közösség. Szeretet. Barátság. Sokoldalú. Jól érzem magam. Jó hangulat és béke. Hogy jó. Van megoldás a 21. század társadalmi és szociális gondjaira. És a megoldás gyökere valahol 2000 évvel ezelőtt keresendő és található. Szeretnénk ezen a hétvégén bemutatni az emberek érdekében dolgozó katolikus intézményeket és civil szervezeteket. Több mint 40-en vannak itt a múzeumkertben, látják őket, hogyha körbesétálnak, ők az egyház igazi arcai. Katolikus ez a program, mert hitünk örömét, hitünk válaszát és a hitből fakadó tevékeny szeretetet kínáljuk mindenkinek. Társadalmi ez a rendezvény, mert Krisztus jó hírének és a belőle fakadó egyházi tanításnak az alapján elsősorban a közösségi életre, a társadalom életére, benne a gazdasági, szociális, kommunikációs, kulturális kérdésekre keressük a választ. Jézus azt kérte övéitől, arról tudják meg majd rólatok, hogy tanítványaim vagytok, hogy szeretettel vagytok egymás iránt. Akik ezen a rendezvényen itt bemutatkoznak, ennek a jézusi kérésnek tesznek eleget naponta. Született kis Jézuskádnak, kinek várnak udvarra, Azt gondolom, hogy a mi társadalunk tele van feszültségekkel jelenleg. Annyi idegesség, veszekedés, civakodás, adok, kapok. Szóval, hogy mondjam, legtöbb az alkotó erő valahol ezért alszik bennünk. Ha mi Urunk Jézus Krisztus nézzük, hát ő mindig nyugtat. Ne féljetek, bízzatok! Veletek vagyok, legyőztük a gonoszt. Mi meg se született már, ugye hívja a pásztorokat, küldi az angyalait, hogy szóljatok, egy kicsit olyan maflák elaludtak, de ébresztő, gyertek, jó lenne találkozni. Csillagot rak az égre, hogy a napkeleti bölcsek oda találjanak. És nem csak a jókot hívja Jézus, hát elmegy a garadai ördöngöshöz, Saulhoz, a bankárhoz, ugye, aki egy kicsit enyveskező, mindenkit megkeres. Nem könnyű közösséget teremteni. Jézus nem hazudik nekünk, azt mondja, ki utánam akar jönni, vegye vállára a keresztjét, és úgy kövessen engem. De nincs más út. Kiegyezés. Olyan csodálatosan sokszor megtapasztaltam, hogy 20 év alatt közel 5000 gyereket fogadtam be. Hát, hogy mondjam, nem mind angyalok. Az utcáról jönnek, hát milyenek legyenek. Hát, na, olyanok, amilyenek. Nagyon kell szeretni őket. Manapság, amikor kvázi van egy ateista vallásunk, ami nem az ateizmus, hanem az ökonomizmus, tehát az, hogy a versenyképességet, a hatékonyságot, a növekedést szinte bálványszerűen imádjuk, akkor talán megint Jézus lehet az a megtermékenyítő só, akinek a nevében létrehozunk egy olyan közgazdaságtant, és ezt meg is éljük társadalmi vállalkozások formájába, amik Jézus felé viszik az emberiséget. Amellett, hogy a szentségeket vesszük és kiszolgáltatjuk, az lenne a feladatunk, hogy igenis a gazdaságot átterjesszük, és ezt a gazdaságvallás mellé rakjunk
találnunk egy jobb alternatívát, ami Jézus Krisztus. Azt szeretném bemutatni, hogy a profit az egy fontos része egy vállalkozásnak, de az is fontos, hogy azt a profitot mire használjuk fel. Tehát itt a kollégák, a többi vállalkozó azt próbálja majd bemutatni az érdeklődőknek, hogy az üzlet az több, mint csak a profit. Tehát egy vállalkozó akkor tesz jót, és akkor működik jól, hogyha a társadalomnak is visszajuttat. Úgy lehet ezt megfogalmazni, hogy a vállalatnak, vagy egy vállalkozásnak a nyereségéből részesednie kell a társadalomnak, hiszen a társadalom adja azt a környezetet, ahol ez a vállalkozás működni tud. Tudatosan nem egy belső egyházi rendezvénynek akartuk ezt megrendezni, hanem tudatosan a külvilág felé fordulva. Ugye az üzenetünk a külvilágnak szól, és a missziónk is a külvilágnak szól azoknak az embereknek, akik esetleg reményvesztettek, utat keresnek, és ha ezt meghallják, akkor erre azt mondhatják, hogy igen, ez számukra egy lehetőség, ez számukra egy út. Kereszténység és környezetvédelem, ez volt a beszélgetésünk témája, és két irányból közelítettük meg. Az egyik a gyakorlat felől, a másik a keresztény lelkiség felől. A gyakorlat felől látjuk, hogy a világgal sok baj van, mit tehetünk ezért, ezeknek a bajoknak az elhárításáért, a környezeti problémák elhárításáért keresztényként. Másrészt pedig abból, hogy keresztények vagyunk és Jézusban hiszünk, hogyan következik az, hogy szeretnünk kell a világot és tennünk kell érte. Itt arról próbáltunk beszélni, hogy sokkal fontosabb cél lenne, mint az anyagi gazdagság. Az embereket, ugye visszatérnénk a gyökerekhez, 100 évvel ezelőtt a gazdaság azért volt, hogy boldoggá tegye az embereket. Kielégítse a szükségleteiket, amik ugye valós szükségletek voltak, nem a reklámok által generált szükségletek. Bizonyítják kutatások is, hogy nem a gazdag emberek feltétlenül a boldogok, hanem azok boldogok, akik értékrendjük, életmódjuk, gyerekeik, családjuk által válnak boldoggá. Tehát én szeretek valakit, és ő szeret engem, ugye ez senkinek nem kerül semmibe, de kettőnket már boldog. A cigány pasztoráció az nem a cigánysággal foglalkozik pusztán. Egy beteg kapcsolatot gyógyít meg az evangélium erejével, tehát nem a cigányságról van szó pusztán, hanem a cigányok és a nem cigányok közötti beteg kapcsolat gyógyításáról van szó. Meggyőződésem, hogyha ez a kapcsolat meggyógyul, nem kell foglalkozni külön a cigány emberekkel, mert ez a kapcsolat, ez gyógyító hatása, gyógyító erő. Azok, akik szélsőséges hangokat ütnek meg a cigánysággal szemben, akik durva, erőszakos módon szeretnék megoldani az úgynevezett cigány problémát, azok az emberek is egészséges kapcsolatra vágynak, harmonikus kapcsolatra vágynak. A Váci Egyházmegyei napon történt, bakancsba, fekete ruhába odajött néhány fiatalember, ahol a cigány gyerekek táncoltak, a felnőtt csoport is táncot mutatott be. A mi embereinknek volt annyi bátorságuk, hogy léptek ehhez a két fiatalemberhez, meghívták őket, megittak egy sört is. A nap végére ez a két fiatalember a cigány gyerekek és a cigány asszonyok között ott táncolt, és tanították egymásnak a cigány és a magyar táncot. Minden ember normális emberi kapcsolatra vágyik, harmonikus emberi kapcsolatra vágyik. És ha ezt tudjuk kínálni, már pedig az evangéliumnál fogva ez a hivatásunk, ez a küldetésünk, akkor nem csak magunknak teszünk jót, hanem szolgáljuk az embereket úgy, ahogy az Úristen gondolta. Ha
akarunk egy minőségű oktatást, nevelést Magyarországon, akkor ezt nem lehet ténylegesen ezen a területen elkötelezett, emberileg szakmailag elkötelezett tanárok nélkül, és nem lehet egy olyan jellegű iskolai étosz nélkül, ami értékekre épít. Iskola az valóban egy missziós eszköz, Magyarországon egy kikeredett missziós eszköz, amit el lehet játszani, amivel lehet akár még negatív hatást is elérni, de ha ez jól működik, akkor ez valóban egy új alapja lehet egy új evangelizációnak Magyarországon. Mi orvosok ugye a test és lélekkel is foglalkozunk, tehát nem csak a betegnek a testét kell gyógyítanunk, hanem a lelkével is kell törődnünk. Az orvos az valamilyen szinten felelős a betegnek akár a lelki üdvösségéért is. Ha az orvos a beteg testet kezeli, óhatatlanul a betegnek a lelkét is érint, és a beteg lelkével is kapcsolatban kerül. Hát ezért nagyon, nagyon oda kell figyelnünk, hogy a beteget azt egész személynek tekintsük, és a lelki világára is tekintettel legyünk, amikor gyógyítjuk. Ez egy olyan evangelizáció, ami nem verbális. Nem mondom, hogy Krisztus él meg szeret, de azért teszem ezt, mert bennem él, és téged szeret rajtam keresztül. Jobb inkább csinálni, mint kevesebbet mondani. Válaszolok én akkor, ha kérdeznek. És ez nem szégyenlőség. Talán a mai világban többet érünk egy ilyen finom, tapintatos evangelizációs módszerrel, mint a direkt térítéssel, amit én kevéssé szeretek. Tehát a párbeszédnek annak gyümölcse van. És azt hiszem, hogy a mai világban is biztos, hogy rengeteg feszültség van, rengetegen rossz szándékkal ének idején elindulnak, de ez a jézusi megoldás, hogy békésen, jó szóval megszólítsuk a másikat, ez eredményes lehet. Én, mint szerzetes pap, nagyon sokszor mondom, hogy egy gyereket hoznak hozzánk, az akármilyen rossz, azt a mennyei atya teremtette, és mennyei atya selejtet nem teremt. Tehát az utca gyerek, a kis gonosz, mit tudom én, megijedt, félénk, vagy ideges, vagy bármilyen is, azt az Isten teremtette, és ha én ezzel a hittel fordulok feléje, akkor ki tudom szeretni belőle a jót.